a szar! Üdv mindenkinek, szavaztok srácok, én Kis vagyok, és itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban most le fogom tesztelni, hogy a gépen mennyit bír el, ugyanis régebben már csináltam ilyen TNT bemutatós videót, de találtam egy sokkal jobb modot, amiben van ilyen Lucky TNT, meg mindenféle más dolog, szerintem úgy nagyjából 3-szor annyi TNT, mint amit a legutóbb hittem, hogy az a legjobb. Jó, azóta eltelt egy 3-4 év, de mindegy, most ez szerintem egy nagyon-nagyon király mod, és le fogom tesztelni, ugye nekem egy eléggé drága és eléggé jó PC-m van, hogy melyik az, amit már az én PC-m sem bír el. Ami egyszerűen már túl nagy, hogy betöltse. Kíváncsi leszek. Na jó, én azt mondom, hogy vágjunk is bele. Itt is vagyunk a játékban, és ahogy láthatjátok, itt még normális minden, de itt van egy teljesen külön ilyen inventory, vagy hogy mondjam, ilyen teljesen külön slotok, amiből vannak a normál TNT-k. Tehát, hogy ez a mod szerint az 500-szoros TNT az a normál. Az 500-szoros TNT az meg a normálba tartozik. Vannak a God TNT-k, amiben így a még erősebbek vannak, és amikor azt hinnéd, hogy igen, mondjuk mik vannak itt, a Hexahedron nevű TNT, nem kell tudnod, hogy mi ez a Hexahedron, csak olvasd el a nevét, és már sokkal durvább, vagy a Poseidon hulláma, vagy igen, hát Poseidon hulláma nevű TNT-ket, akkor azt hiszed, hogy ennél durvább nincsen, és itt vannak az ítéletnapi TNT-k, amik elvileg ténylegesen a legdurvább TNT-k az egész játékban. Vannak ebből dinamitok, meg mit tudom én, micsodák, mindegy, most ezekkel nem fogunk törődni, hanem szépen lassan csak így átnézegetjük, nyilvánvalóan nem az összes TNT-t, bár hogyha szeretnétek olyat, amiben tényleg végigmegyünk az összesen, és az összeset legalább egyszer kipróbálom, akkor nyomjatok egy lájkot. Jézusom, miért vagytok ilyen hangosak, várjatok, lejjebb veszem a hangját a játéknak. Így, né? És igen, szóval, ha szeretnétek, akkor csapassatok egy lájkot, és mondjuk tűzünk ki valami célt. Legyen az, hogy nem is tudom, mennyi után legyek kedves, és így nem tudom, akkor álljak neki egy ilyen teljesen csak az összes TNT kipróbáló videóban, szerintem lenne vagy egy órás, vagy fél órás minimum. Hát legyen mondjuk, nem tudom, 2000 like, jó? Az annyira azért nem elérhetetlen. Jó, ezeket mindenképpen, mik vannak még itt? Olyat csináljunk, ami TNT Firework, amik így jól hangzanak. Arrow TNT, az jól hangzik. Flat, Mining Flat, Inverted TNT, ezeket nem tudom. Spiral, Day, Wool, Reaction, arra mondjuk kíváncsi, meg nukleár. Jó van, oké. Akkor várjátok, először a teljesen sima TNT-t teszteljük le, szerintem, hogy lássátok így milyen a teljesen alap, csak nem tudom, mondjuk az hol van. Jó, így né. Le is teszünk belőle egyet, és visszarakjuk. Ez a teljesen alap TNT. Nem fogok ettől valószínűleg belagolni, meg semmi nem fog történni. Ekkorát robban egy teljesen alap TNT. Amúgy el is mehetnénk egy faluba. Itt is vagyunk egy ilyen csodálatos falunál, sajnálom falulakók, de ez a falu szerintem nem fog sokáig tartani. Jöhet az 5-szörös TNT, nézzük meg, hogy ez mit csinál, és hogy mikor kezd el így akadozni a játékom. Aha, itt még igazából nem akadozik, de jó, azért ez már láthatólag sokkal-sokkal nagyobbat robbant, mint az előző. Tényleg, tehát, hogy ezzel ez szerintem sokkal nagyobb, mint egy Charged Creeper, az mondjuk talán egy ilyen 3-szoros TNT lehet. Na és itt a 20-szoros. Ezt nem is tudom, hogy hova rakjam, hogy így jó legyen, mondjuk ide lerakom, ilyen szép zöld színű, beleolvad a fűbe, bam! 20-szoros TNT következik, szerintem abban az Iron Golem is beledöglik. Kíváncsi leszek. Igen, kicsit töltöget. Belehalt, persze, és konkrétan ennyi volt a falu. Vagy legalábbis a fél falut ez felrobbantotta. Az biztos. Tehát, hogy azért ez eléggé mélyre ment, és itt van valami random creeper, aki szerintem csak a bányában volt, ott chillelt, aztán nem tudom, így felhoztam. Most jött a 100-szoros TNT, aminek ilyen gyönyörű narancsárga színe van. Nézzük, hogy ez mekkora területet fog itt nekünk elpusztítani. Aztán megyünk egy új faluba, mert hát ezt már most kb. Elpusztítottuk. Jézusom, ember! Mi? Hát ebből nem sok marad, bro. Ebből nem sok. Én azt hittem, hogy azért maradni fog valami, de ez konkrétan a teljes falu szét lett romolva. Tehát, hogyha ezt a közepére rakom, akkor még ez is elizélve, ez maradt itt. Egy darab túlélő van. Hát tesókám, te egy nagyon jó sztorit fogsz elmesélni, hogy mi történt itt az emberekkel. A következő az most egy kicsit ilyen másabb falu lesz, ugye ez a tajga biomban lévő ilyen falu, nem tudom, mindegy, ezt is ismeritek, ez is ugye benne van önmagában a játékban. És én azt mondom, hogy jó, az 500-szoros egy kicsit még hanyagoljuk, addig azt a többi 4-et robbantsuk fel, és aztán ígérem, rátérünk erre is. TNT Firework. Legyen ez bármi is, azt a rohadt. Mi a szar? Ember!
A Ceva Visundveg olyan erős, hogy ha kell, akár 3-szor is használhatod, és még komposztálható is. Bárcsak minden döntés ilyen egyszerű lenne. Ceva. Jó lesőtörődés. Ez hogy gondolta a játék? Én azt hittem, hogy ez valami, hogy konkrétan, hogy mondjuk kilő ilyen tűzi játékokat, vagy ilyesmi, normális vagy? Hát ennyi volt ez a falu, mennem kell újba. Mi volt ez? Hát na ettől már belaggolt a gépen, bár szerintem csak azért, mert sok kisebb TNT robbant fel, tehát én ezt még azért nem számolom bele, meg hát nem fagytam ki teljesen. Jézusom! Srácok, nézzétek meg, milyen kis aranyos falucska van itt. Alig ha vannak, nem is láttam még ezeket az új ilyen sivatagi templomokat, vagy nem is tudom ez micsoda, de abszolút zseni. És én azt mondom, hogy akkor ezt barmoljuk szét legközelebb, vagy így most. Arrow TNT. Valószínűleg nyilakat fog kilőni, szerintem rengeteget. Nem csalódtam, de szerintem amúgy ez senkit nem bántott, vagy én legalábbis nem tudom, vagy várj, take aim. De valamit elvileg előttem egy arrowval. Oké? Reaction TNT, tehát reakció TNT. Most erre én így nem tudok mit mondani, hogy mi az a reakció TNT, de mindenképpen meg fogjuk nézni. Aha. Mi a szar? Ez mi volt? És miért robbant ekkorát? Ezek nagyobb voltak a TNT Firework, meg szerintem az a Reaction TNT is, mint a 100-szoros. Ember. És csak szólok, hogy ezek a normál TNT-k. A játék ezt úgy izéli, hogy ez itt az összes, amit eddig láttatok, és az 500-asat még nem is láttátok, ez a normál. Van ezen kívül még 2 durvább kategória, a God és a Doomsday. Jézusom! És szegény Teve is ott maradt. Hát jó van, most nem tudom, nukleár TNT, megint egy új falu kell. Most egy ilyen szavannai, mi ez, village-be jöttünk, vagy hogy hívják ezt? Tudjátok, hogy hívják? Falu. Nem jutott eszembe a neve. Amúgy itt ez milyen menő néz ki itt már. Egyre jobb a ilyen content generálás így a Minecraft részéről. Itt most következik a nukleár TNT. Ez a neve, hogy nukleár TNT. Szerintem nem is kell magyaráznom semmit. Gyújtsuk be. Aha, és az már ilyen sárgán füstölög. Na menjünk innen. És nézzük távolról. Kíváncsi vagyok, ez mit fog őszintén itt csinálni, vagy hogy mekkora bajt fog okozni. Aha, befagyott a játék. Mi a szar? Jó, hát ez nem robbant annyira nagyon nagyot, viszont mindent ugye beszennyezett, tehát hogy ez így... Aha, és hogyha arra ráállok, akkor kapok ilyen émeigést, Jézusom, ez amúgy tényleg elhányom magam, hogyha ezt tovább nézem. És kaptam most ilyen contaminated-et. Várjál, iszok, vagy várjál, per, effect, clear, kis kalandjai, parancsolj. Így. És minden fertőzött lett ezen a területen. Hát ott még vannak házak, amik talán túlélték, egy kisebb ilyen fertőzéssel maximum. Bár ők is meglettek, ja, itt látszik, hogy rajtuk is van effekt. Hát én azt hittem, hogy ez a nukleár ez amúgy nagyobbat fog robbani, de akkor ez inkább arra épít, hogy mindent megfertőz. Most pedig az jön, amit eddig elnapoltam, az 500-szoros TNT, és aztán megyünk a Godly meg a Doomsday TNT-kre. Most egy ilyen havas bájomba lévő faluhoz sikerült eljönnünk, és nagyon sajnálom, mert ez is egy ilyen kis picike faluka. Már amúgy nem felmegy a hegyre az egész. Én azt mondom, hogy így nagyjából így itt a hegy közepén, mondjuk ide rakjuk a fekete, brutál TNT-t, 500-szoros. Ez szerintem magasan az eddigi legdurvább lesz, amit ebben a videóban láttunk, de még ennél lesznek durvábbak ugye a Godlyban, meg a Doomsdaybe. Na. Let's go! Ott is van. Akartam mondani valami szöveget, de nem is érdekel. Csak nézzük, hogy mekkorát robban az 500-szoros TNT. Gyerünk, nézzük. Szerintem itt már viszont az egész falu el lesz pusztítva, tehát hogy elejétől a végig. Mi a szar ez? Jézusom! Hát ez nem, hogy a falu, az egész hegy. Tehát, hogy a falu amúgy ott így ilyen szinte kicsit el lett lökve, mert amúgy itt még maradt egy valami iglu, meg egy ilyen félház, meg itt maradtak falusiak, viszont arra az egész hegység, dombság, minden le lett pusztítva. Te atya úristenem! Hú! Na ez nem semmi, jó van, oké. Ezekkel végeztünk, jöhetnek akkor a kicsit a komolyabbak. A God TNT-kből nézzünk. Global Disaster, azaz globális katasztrófa, rendben van. Heaven's Gate, nem tudom, azt is megnézhetjük. Hell's Gate, tehát ez a mennykapuja, pokol kapuja.
mi van? Az emberiség, hát ilyen jelzése. Az a baj, ebből az összes érdeke. Hexahedron, Mountain Top, Dust Bowl, Revolution, mik vannak itt? Szárbomba. Bocsánat, azért azt én nem tudom kihagyni. Unbreakable TNT. Az mi? Disaster Clearer. Aha, lehet, hogy akkor az is kellene nekünk, hogyha nem tudom, hogy ez mit idéz le őszintén. Giant TNT. Én arra is vagyok, akkor egy kicsit így előre kiveszegetem innen a dolgokat. Mimic TNT, Reversed, Custom TNT, az engem nem érdekel. Lucky God. Hát jó, nézhetünk egy ilyet is, hogy Lucky God TNT, és Tetrahedron TNT. Lehet az is, Tetrahedron, meg mit tudom én, micsoda éhes. Hát a többi az annyira talán nem tűnik durvának, vagy mi ez? Hát, Chicxulub. Chicxulub az jó, az egy ilyen nagyobb meteor volt. Szóval, ja, az mondjuk komoly New Year's Firework, Lightning Storm. Mindenféle lehet itt, de szerintem amúgy a legjobbakat most így kb. Kiválaszthattuk, szerintem. Jó van, oké. Akkor kezdjük ezekkel. Na azt mondom, hogy most jöhetünk egy ilyen nagyon durva kanyonhoz, vagy őszintén nem is tudom, hogy mi van itt, de ez nagyon-nagyon tetszik. Ahogy meglátom, ezt már tudtam, hogy el akarom pusztítani, én már csak ilyen destruáló vagyok. Nézzük, hogy mit tud a Global Disaster TNT. Nagyon komoly kinézete van. Let's go. Mi a szar? Ott mi történik? Az mi? Vagy ez így ennyi? Én nem tudom. Nem, szerintem valami nagyon durva tölt, amúgy lehet egy kicsit hátrébb is jövök. Aha. Mi van? Mi van? Kiszedte az egész hegyet! És itt egy valami cseppkőbarlang, meg közben itt a méhek kiterepkednek. Közben itt ki lett szedve az egész. Jézus, szerintem ez komolyabb volt, mint az 500-szoros TNT, pedig gyorsabban betöltött talán. Ez sokkal szebben, egy konkrét ilyen kör alakzatban itt ő kiszedte az egészet. Jézusom. Hát ez azért eléggé komoly. Eddig ez a legdurvább. A következő TNT-ket nem tudom, hogy mennyire durvák, de egymás mellett akarnám felrobbantani, hogyha van rá helyünk, és itt egy ilyen hajóroncshoz közel akartam volna rakni, szóval itt is vagyunk. Heaven's Gate, akármit is csináljon ez, nem tudom őszintén, hogy ez most leszponol egy szigetet, vagy robban, vagy pont, hogy épít, fingom sincs. Aha, onnan leesik egy csomó meg folyik le a víz, és ez micsoda? Heaven's Gate, ez miért Heaven's Gate? Azért, mert feljebb rakta, de felrakta a teljes hajóroncsot, az mondjuk komoly, de ez miért Heaven's Gate? Azért, mert feljebb rakta, ez meg akkor gondolom lecsökkenti, vagy hogy nem lecsökkenti, de lejjebb viszi a föld alá az itt lévő dolgokat. Szerintem, vagy én nem tudom micsoda, de nagyon, nagyon lángol, nagyon tüzes. Közben én nem tudom, lejjebb állítom a kamerát, hogy lássatok jobban. Nem, ez is feljebb vitte, viszont ez átalakította az egészet ilyen nedőrre. Hát, de akkor ez miért Heaven's Gate? Jó, mindegy, nem tudom. Menő amúgy ez, tehát ez tényleg tök királya, hogy ezt így összerakta, hogy így a fák, meg minden, ez így flash, csak annyira nem durva. Mankind's Mark. Jó van, akkor lehet ez. Ott, az egy portál. Ilyen elrontott portál. Ilyen portárom. Aha, ott az egy nether portárom. Akkor meg is van a következő részünk. Ez elvileg az emberiségnek a jele. Jelentsen ez így bármit ebben a formában. Ez. Azt hittem, ez valami nagyon durva lesz. Aha. Hello. Van ebbe láda. És ez. De ez miért TNT? Vagy ezt nem tudom. Hát ez egy tök király kis házacskát így ide rakott. Mankind's Mark. Hát én valami komolyabbra számítottam. De jó van, akkor jöhet Poseidon hulláma. Azt hittem, hogy azok durvább TNT-k lesznek, főleg a Global Disaster után. Ne... Vagy ezt most a TNT csinálta ezt az esőt? Szerintem igen. Aha, mi történik? Poseidon hulláma. Aha, és mindent eláztatott. Durrancs egy 7 Days-t, és nyerj fesztiváljegyeket plusz észveszejtő glamping kiegészítőket. Ott vízzel. Jó, ez menő, tehát azért ezt lehet látni, hogy ez azért királyú meg van csinálva. Tehát, hogy itt mindent elöntött a víz, aztán szevasz. Ez tök királyú meg lett csinálva, erre nem tudok mit mondani. A házat is nézzétek meg, tehát hogy mekkora a mennyiségű vizet így ide lerakott, tehát hogy a háznak így
idáig érne a víz, hogyha közelebb robbantottam volna, tehát hogy konkrétan teljesen víz alatt lett volna, meg csinált most ilyen vihart. Most én ezt elállítom, mert engem rohadtul idegesít, tehát hogy most mi videót veszünk fel, éppen nem valami, nem tudom, riportot időjárás jelentésről. Szóval, ja, mindegy, jöhet a Hexahedron TNT. Itt van egy sokkal szebb, ilyen tisztább hely, ide rakjuk le. Fingom sincs, mi ez a Hexahedron. Nekem úgy tűnik olyan, mint hogyha valami forma lenne, aha. Jó, ez ilyen kockába fogja kivágni, vagy mi? Mert oh. De ez miért Hexahedron? Vagy ez az ilyen fancy neve a kockának? Ja, mindegy, egy kockát így ide kivágott. Az ott lap is. Hogy lehet ilyen szinten lap is? Hát itt még szén van, meg vas. És itt van lap is. Nem tudom, ez milyen olyan találás volt, de komoly. Cárbomba. Na ez már viszont biztos komoly, és hoppá, ott is egy falu, amire rá fogjuk dobni. De előtte még az újévi tűzi játék, azaz New Year's Eve, vagy New Year's Firework-et nézzük meg. Aha. Oh, de ez menőn néz ki. Ez jó. Ez komoly. Ez tetszik. Jó, nyilván utána nehéz lenne eltakarítani, de ez legalább kreatív TNT, tehát hogy nem feltétlen csak rombol, ez menőn néz ki, ezt adtam. Eddig nem fagyasztott ki semmi. Nézzük, hogy a cárbomba most le fog minket fagyasztani. Aha. És most hova tűnt a TNT? Vagy aha, ott esik le valami. Gondolom az a cárbomba. És megállt a játék. Az mondjuk lehet, hogy baj. Tehát konkrétan megfagyott. Az állatok sem mozognak, ez jelenleg egy crashnek számít amúgy kb. Vagy jelenleg is nem tölt be. Gyerünk. Nem mozognak az állatok se, nem történik semmi. Kíváncsi vagyok, mi fog történni. Mekkora rész, mi a szar. Oszta! Jézusom! Mekkora terület ez, ember? Kiszedett itt, vagy nem tudom, szerintem egy 2 millió blokkot. Mindent ugyanúgy befertőzött, és meddig megye? Itt is leszedte még a fáknak a izéjét. Még itt is. Ott robbant, már kint van a látótávomból, hogy hol robbantottam fel. Ott robbantottam fel, és még itt is leszedte a fákról a leveleket. Jézusom, ember! Azért ez már egy kicsit beteg, talán nem? Mindegy, effekteket leklírelem magamról. Jó, és még volt több is, tényleg a Chicxulub, Tetrahedron, meg itt mit tudom én, mindenfélék vannak. Hát jó, ez nagyon-nagyon durva volt. Disaster Clearer most nem fog kelleni. Giant TNT. Nézzük meg akkor ezt. Bár nehéz túllépnem legalábbis. Mi a szarja, mert Giant TNT.